Számomra Örményország egy olyan hely, amely hidat képez az ősi és a mai kor között. Megtanulni jelen lenni, elfogadni, elengedni és szeretni mindazt, ami körülvesz. Misztikus és lélegzetelállító tája segít megérkezni önmagadhoz. Megtapasztalhatja azokat a mély energiákat, megérezheti azokat az imákat, amelyek évezredek óta őriznek a kolostorok falai. Ahogy a történelem és a spirituális kereszteződésén állsz, megtalálod azt az utat, amely saját belső szentélyedhez vezet.